Kedves konfirmáló testvérem, áldjuk az Istent, aki szent lelke által munkálatok során itt az ő szent háza tornyának felújítása közben arra a döntésre indított téged, hogy az ő népéhez csatlakozz, és a kerességben, valamint a felnőtt konfirmációban vállalt fogadalmat önként magadra vedd. Ezért kérlek téged, hogy mondd el velem együtt és a jelenlévő testvérekkel az apostoli hitvallást. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennynek és földnek teremtőjében, és a Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, a mi Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették, alászállt a poklokra, harmadnapon feltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atyaisten jobbján. Onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszem az egyetemes, keresztény anyaszent egyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test feltámadását, és az örök életet. Amen. A feltámadt és élő Krisztus, mielőtt átment volna mennyei dicsőségébe, ezekkel a szavakkal küldte el tanítványait az evangélium hirdetésére, és így hatalmazta fel őket a keresztség sákramentumok kiszolgáltatására. Krisztus Urunk mondja Máté evangélium a 28. fejezetében, a 18. és következő versekben: nékem adatott minden hatalom, mennyen és földön. Menjetek el tehát, tegyetek tanítvánnyá minden népet, megkeresztelve őket az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevébe, tanítván őket, hogy megtartsák mindazt, amit én parancsoltam nektek, és íme én veletek vagyok minden napon, a világ végezetéig. Amen. Hitvallás tételed után megkérdezem tőled, Ádám, akarod-e, hogy a szent keresztség által az Atya, Fiú, Szentlélek Isten szövetségébe, a református keresztény anyaszent egyházba befogadjunk téged? Ha igen, akkor feleld, akarom. Ádám, keresztellek téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentlélek Istennek nevébe. Amen. Áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged. Világosítsa meg az Úr az ő orcáját rajtad, és könyörüljön rajtad. Fordítsa az Úr szent orcáját feléd, és adjon békességet néked. Amen. Kedves testvérem, hited megvallása után még 2 kérdést intézek hozzád, amelyekre válaszolj hited lelkiismereted szerint hallható szóval. Azt kérdezem először, hiszed-e, hogy Jézus Krisztusnak evangéliuma az Isten hatalma minden hívőnek üdvösségére, és hogy Jézus Krisztus az egyetlen közben járó Isten és ember között, és így egyedül az ő kereszt halálába vetett hitáltal ingyen igazolunk meg Isten kegyelméből. Ha igen, akkor feleld, hiszem és vallom. Ígéred-e, hogy Jézus Krisztusnak igaz követője, református keresztény anyaszent egyházunknak hűséges, áldozatkész tagja leszel? Ha igen, feleld, ígérem és fogadom. Isten szent lelke adjon neked erőt a fogadalmadat teljesíteni. Isten igéjével kérek áldást az életedre, kérem, hogy fejed meghajtásával fogadd az áldást. Semmi felől ne aggodalmaskodjatok, hanem imádságban, könyörgésben mindig hálával tárjátok kéréseiteket az Isten elé, és az Isten békessége, mely minden értelmet felülhalad,
meg fogja őrizni a szívedet, a gondolataidat, Szent Fiában, Jézus Krisztusban. Amen. Amen. Kedves testvérem, miután a te hitedről Isten színe előtt és a tanúk jelenlétében vallást tettél, kijelentem, hogy mostantól fogva a református keresztény anyaszent egyháznak úrvacsorázó tagja vagy, ezért felhatalmazlak téged arra, hogy az úrvacsora sákramentumában egyházi ünnepeink alkalmával részesülj. Az Úr Jézus Krisztus kegyelme, az Isten szeretete és a Szentlélek közössége legyen veled, és legyen a te családoddal, szeretteiddel, házad népével. Amen. Ádám, gratulálok! Isten hozott a református keresztények nagy családjában. Isten áldja neked. Köszönöm szépen.